Sziasztok, Nara vagyok. Hát igazából egy stories time-os videóval jövök, ami igaz, hogy nem volt a csatornán még soha, de úgy látszik ennek is megérett a pillanata. És elmondtam nektek, hogy majd beteszem ide valahol a videót, vagy ilyesmi, de tudjátok, vettem ezt a fordító dolgot. Tudjátok ezt a dolgot, erről már meséltem, erről a fordítóról, szerkezetről, de majd mondom, kiteszem ide a videót, hogy miért vettem, de mondtam ott is mondtam, hogy elmondom a sztorit, mert ehhez kapcsolódik a sztori is, hogy miért vettem meg. Szóval nem másról lenne szó, vagy kamu, vagy igazi. Én se tudtam meg az igazat, de nem is bánom. Lauri Lönerről lenne szó. Igen, a Rasmus zenekar énekeséről. Ugyanis történt egy olyan dolog, egy pár hónappal ezelőtt, igen, depressziós voltam, és magamban voltam zárkózva, szóval szerelmi bánatom volt, szóval ilyen hullámvasút volt az egész dolog, és ezért nem volt videó mostanában igazából, meg életkedvem se volt, meg semmi. Szóval igen, nevezzük Laurinak, így is úgy is, vagy ahogy elneveztük drága barátnőmmel ilyen név, vagy becenévként, bocsánat, nem tudok beszélni, máma, Pesről jöttem haza. Szóval kicsikét így össze vagyok kuszálódva. Szóval Laskának neveztük el. Szóval igen, Laurival elkezdtünk beszélgetni TikTokon. Elsőnek egyen, utána egy másik TikTokon, szóval igen, na mindegy, TikTokon elkezdtünk beszélgetni, egész normális volt, stb. Az a kedves, jó fej, virágsztár, minden. Szóval igen, angolul beszélgettünk, vagyis írogáltunk egymásnak, stb. De innét kezdődött el ilyen zavarosabb lenni a dolog, vagy az ügy vele. Utána átmentünk beszélgetni Google chatre. És ugye ez így, mielőtt jöttek Budapestre koncertezni, azóta beszélgettünk vele folyamatosan, nem tudom, hogy hány hónapja, na mindegy. Jó, utána ottan beszélgettünk valameddig megint, ott is egész normális volt, kedves volt, minden. Utána átment ottan, vagy feltörték a pofőját, vagy nem tudom mi történt. De mindegy. Jó, mondom, most ez még nem gyanús, mert bárkinek feltörhetik a poféját, tudjátok, már most már vannak a hackerek, meg egyebek, stb. Minden. Szóval ilyen adható magyarázatot adott rá, hogy miért van másik poféja. Utána átmentünk WhatsAppra beszélgetni. Igen, WhatsAppon küldött nekem videókat, képeket, ami elég valóságos volt, és tényleg ő volt úgy mondván, csak azt ugye barátom is látta azt, mert ő is itt van közben háttérben. Szóval látták. Szóval tudja ezt az egész sztorit majdnem, hogy volt. Igen, de én mindig beszélgetni akartam vele, hívásba, meg ilyesmi. Hát próbáltuk is egymást hívni WhatsAppon, meg ilyesmi. Ott is normális volt, meg jó fej, meg egyebek. Szóval ilyen, mint ahogy szoktátok látni a médián, kb. Ugyanúgy csinálta, meg a koncerteken. Szóval én úgy gondolom, hogy akivel odáig beszélgettem, azt szerintem az igazi Lauri lehetett.
vagy volt, csak utána ugye hívni akartam egy párszor, meg beszélgetni akartam egy párszor, igen, de ugye mindig az volt neki az indok, utána már, hogy, vagy ilyen indokok, hogy ugye nem mindig a zenekarral van, akkor hogy rangókkal nem beszélgethet annyira, meg hogy most nagyon el van foglalva, akkor ilyen, hogy a cég, vagyis ez a menedzser meg a cég nem engedélyezi, hogy rangókkal beszélgessen, meg ilyesmi, szóval ilyen izéket talált ki, tudjátok. Utána már azért, utána összevesztem vele, stb., hogy most aki normális rangó, és szeretne vele beszélgetni, és tényleg normális, és nem az a értitek? Csorgassa a nyálát utána, hogy abban miért nem beszélgethet, akárhogy is, mondjuk így, de itt megint ilyen már kamu izéket írt nekem. Na, és itt lett a sztori zavarosabb, és utána már kért tőlem Google Pay ajándékkártyát, vagy micsodát, hogy én vegyek neki azt, vagy menjek el neki azt venni, mert neki valami zenei felvételhez kell, meg tököm tudja mihez, ilyeneket mondott. Na mindegy. Oké, utána megígérte nekem a koncerten is, hogy majd ugye van egy meglepetés, ahol megveszem a kártyát, meg hogy összeismerkedünk, aranyos vagyok, meg cuki, szóval van egy meglepetése, és majd találkozok vele, hogy tudjunk vele beszélgetni a koncerten. Igen, el is jött a koncert napja, meg ilyesmi. Ugye én vettem neki a ajándékba sapkát, amit igazából meg is kapott tőlem, vagyis aki felhívott a helyet, aki mellettem lévő csaj volt, vagy rangó, mondjuk úgy akkor, őt hívta föl pont, és neki odaadtam a sapkát, és odaadta Laurinak. De igazából Laurival ott párszor szemeztünk, meg ilyesmi, ahogy ottan abban a grábban jöttek koncertezni, szóval, de egyáltalán nem ismert föl, nem is tudta, hogy ki vagyok, semmi, szóval, ilyesmi, de már ilyen, igen, egymásba is szerettünk, azért volt ez a szerelmi, vagy melodáma, vagy mi a tököm, mert ugye, hogy ilyen sokat beszélgettünk, meg jó fej volt, meg stb. Akkor így szerettünk vele egymásba, és mivel én így vettem neki egy kártyát, úgymondván, nem sok egy 5000 forintos kártya, vagy mennyi lehetett, cserébe ugye ez volt a úgymondván ajándékom, hogy én engem felhív a színpadra, és énekelhetek vele, stb. Jó. Aztán küldtem is neki képet, hogy megyek a koncertre, meg tudta is, hogy megyek a koncertre, mert mondtam neki, meg küldtem képet, hogy fogok kinézni. Szóval igen, de nagyjából letoljott, hogy én ki vagyok, mi vagyok. Igen, szóval utána meg is mondtam neki de én tiszteletteljes voltam vele, meg jó fej, meg stb. Utána el is küldtem a halál picsába, hogy mással játszon, így úgy, meg mást
mástól csaljon ki pénzt, meg kártyát, meg ilyesmit. Utána ő volt még megsértődve, hogy én megmondtam neki a tutit. Nem csak erről, hanem egy pár dologról, így viselkedik a barátaival, meg aki közel áll hozzá, azt így el fogja hagyni, meg nem lesz egy barátja se, egy komoly barátja. Szóval ilyesmi. Na igen, itt akkor utána volt egy kis szünet ebbe a dologba. De amúgy, hogyha tényleg valamelyik profil Lauri volt, az igazi Lauri Röner, akkor előre sajnálom, hogy megsértettelek, és bocsánatot kérek, hogy ilyen szemét, bunkó, undok voltam veled. Szóval remélem, hogy semmelyik profil, kamu profil nem te voltál, mert én nem hiszem, hogy te egy ilyen ember lennél, hogy másokat kihasználsz, pénzt csalsz ki, meg egyebek tőle. De jó, szóval sorry, Lauri. Na mindegy, itt volt egy kis szünet a dologba. Utána megint rám írt, azt hiszem WhatsAppon. Aztán még telefonszámot is adott nekem, az ő telefonszámját, amit fel is hívtam, de az nem létezik az a szám. Szóval hiába küldtem üzenetet is rajta, semmi válasz, szóval ez ilyen kamuszám volt, amit megadott nekem. Na igen, WhatsAppon egy másik telefonszám volt, ott is mindig változott a telefonszámja. Ugye? Na mindegy. Igen, és itt tartunk, hogy megint WhatsAppon visszatértünk beszélgetni. Ugyanígy beszélgettünk normálisan. Utána most itt nem emlékszem, hogy kérte tőlem kártyát, meg ilyesmi, de itt a furcsa volt az, hogy itt már nem volt az a dolog, hogy rangokkal nem beszélhet, meg egyebek. De mindegy. Aztán WhatsAppon megint ilyen... Most megszüntette a WhatsAppot, vagy... Megint feltörték neki a fiókát, mert ugye sokan visszaérnek a Lauri képeivel, meg egyéb dolgaival. Jó, utána elmentünk megint Google-le chaten beszélgetni, de ott szerintem van neki 5 profil, ja vagy 4, most már nem tudom, majd teszek ide képeket, hogy tudjátok, hogy nagyban miről van szó. Jó, és eközben igen, ahogy mondtam, egymásba szerettünk a vagy igazi, vagy kamu Laurival. Jó, és itten ezt be is vallottuk egymásnak, stb. Akkor utána megígérte, hogy eljön hozzám december 4-én meglátogatni, meg mindegy, sok mindent ígért, az a lényeg. December 4-e van, és sehol se nincs. Szóval... Igen, szóval... Na, ez már így kamu sztori. A dolog. Aztán igen, ott is szépeket mondott, így szeret, úgy szeret. Szóval... Hi! Hogy mondják? Gifind? Lauri? Vagyis nem is. Hi, Nev, Gifind. Lauri? Vagyis én vagyok Lauri új barátnője, mondjuk azt. Elvileg. Így mondom. Szóval már volt is szó házasságról is. Akkor volt is szó, hogy elvisz ő államába, vagy ahol lakik. Volt is szó az, hogy én a médián leszek, meg mindenhol. Szóval... Na mindegy. Szóval igen... Na, egymásba szerettünk meg minden, de itt tartunk.
De itt is már egyre furcsább volt a sztori, ugye az ígérgetések, meg egyszer ilyen jókedve volt, így szeret, úgy szeret, aztán másodszorra, vagy valami ilyesmi volt, aztán így, mint a időjárás utána nem szeretlek, utállak, próbált így befolyásolni, mindenhogy érzelmileg, mindenhogy, ahogy bírt, utána még meg is fenyegetett, volt olyan beszélgetés is. Szóval igen, én olyan jól játszok ebben. Na mindegy, visszatérve utána már ott lyukadtunk ki, hogy a sztoriba, hogy mivel engem annyira szeret, meg támogatni akar, meg stb., hogy küld nekem egy dobozni pénzt. Majd ide kiteszem a képeket, videókat, amit küldött nekem. Nem tudom, mennyi pénzről van szó, de elég nagy tételről van szó. Jó. És mondta, hogy majd, hogyha jön máma hozzám, vagyis 4-én, akkor az a pénz, fele a pénz az enyém, a többit azt hangszerre szeretne fordítani, vagy hangszerekre szeretnék fordítani, vagy azt akar venni itten. És egy hetet lett volna nálam. Csak azért, hogy ismerkedjünk is. Igen. Én ugye elkérte a címemet, meg stb. Hogy hová küldjék a pénzt. Én elsőleg nem akartam, mert ott úgy, hogy megint elkezdtünk beszélgetni, ugye ez a szünet után, amit mondtam, ott már egyre furcsább volt a sztori, és ilyesmi. De úgy gondoltam, hogy tényleg hát Lauri az, és tényleg az igazi. Stb. Csak ti is örültök, hogyha egy híres ember, vagy aki úgymondván szerettek, vagy kedvenc, sztárotok, akármi, beszélget veletek, vagy ilyesmi, hogy tudtok vele beszélgetni, akár még lehet, hogy több is lehet belőle, szóval ki nem örülne egy ilyen dolognak. Szóval igen. Na igen, itt tartunk a bőröndes dolognál. Szóval elküldtem a címemet nem nehezen, jó mondom, baj nem lehet belőle, ott elküldöm a címemet. Most igazából elhozzák nekem a pénzt, azt majd visszaadom neki, mivel én tisztességes, őszinte ember vagyok, és nem akarok semmi fekete ügybe kerülni. Szóval ezt én meg is mondtam neki, hogy én csak akkor fogom ezt a pénzt elfogadni, ha tisztességes pénz és egyebek, mert azt mondta, hogy ez a pénz elvileg jövő évi koncertének az egyik pénze. Vagy ügyfelének, vagy valami ilyesmi. Szóval. Jó, odaadtam a címemet, vagy megadtam a címemet, amit itt ne tegyétek. Bárhogy kéri az illető a címeteket. Jaj, de nem voltok biztos benne, vagy nem tudjátok, kivel beszélgettek a másik oldalon. Ne legyetek ilyen hülye, hogy bármit mond nektek, bárhoz szédít, kávít, egyebek, címet semmiképpen ne adjatok meg. Ha már tényleg láttátok az emberkét, meg élőben beszélgettetek vele, meg stb., akkor oké. De ilyen random emberkéknek, akik hackerek lehetnek, vagy ki tudni, hogy ki van a másik oldalon, kivel beszélgetsz, most bármilyen asztal lehet, vagy bármi. Ne adjatok címet, én is ebből most tanultam. Na, fulladjak meg, ne fulladjak meg. Szóval, na, igen, elküldtem a címemet, és ugye az emelt címemre jött is egy ilyen levél, hogy valami Alphafex Kara Center, vagy mi a tököm, től jött egy küldeményem, szóval ilyesmi, hogy erősítse maga a címet, és ezt beírtam ezt a futár céget,
hogy létezik a stb. És egyáltalán nem létezik ez a cég, csak ilyen festékek, ilyen TV, telefon, ilyen elektronikus üzleteket ad ki erre a névre, szóval ez az elvileg futárcég, vagy létező cég nem létezik. Jó, megerősítettem a címemet a cég felé. Utána a következő levélben itt jött megint, hogy melyik szállítási díjat szeretném választani, mert volt 3, mert Londonból hozták volna nekem ide Magyarországra ezt a Burgundy pénzt. Szóval volt ilyen, hogy 3 napos szállítás, ami 3050 front, ami 1.414.309.80 forint. Fizessek én ennyit a Burgundy. Utána volt a 5 napos szállítás, amiért 2025 GBP pénzt fizessek, ami 9.395.696 forint. Utána volt egy harmadik szállítási lehetőség, ami 7 napos, ami 1500 font, ami 700, na jó, az túlra, csapok 2. Szóval 695 és 782 forint. Szóval na igen, itten kamu már az egész, hogy nekem nincs is annyi pénzem, hogy én ezt kifizessem, meg ott a pénzről van szó, szerintem ti se postán külditek el valakinek, hanem inkább utaljátok, meg stb. A pénzt akartok küldeni valakinek. Szóval ilyen nagy szemekkel, és néztem, hogy mi a fasz kb. Szóval igen, kb. Szívbajt kaptam, mikor ezt megláttam. De én mondtam, hogy nem fogadom el a szállítást, küldjék vissza, én nem tudom kifizetni. De ezt Laurinak is megmondtam. De igen, ott a Lauri pénzt küld, akkor nekem nem kellett volna semmit fizetnem. Elvileg értem, mert ő elintézte volna a szállítási költségeket, meg stb. Szóval nekem már csak át kellett venni. De igen, ez volt a úgymond a cégtől, a futárszolgálattól a második levél, hogy én fizessek ennyit a pénzért. Ami megint csak nem biztos, hogy igazi pénz. Szóval így mondtam, hogy küldjék vissza annak a Laurinak, vagy a jogos tulajdonosának ezt a pénzt. Utána jöttek ezek a fenyegetős levelek, ha én nem fogom átvenni a bőröndöt, vagy ezt a bőröndi pénzt, meg nem fizetem ki utána a szállítási díjat, stb. Már valami visszaküldeni elvileg nem lehet, akkor jön értem az Interpol. Szóval ilyen fenyegetéseket kaptam. Hát igen, még mindig itt vagyok, szóval nem jött értem az Interpol, de jöhet. Én nem vagyok bűnös, szóval én csak a címemet adtam meg, szóval nem csináltam semmit. Bár ez már a második eset, hogy jönni akar értem az Interpol, de még nem ért ide, szóval... Szóval... Vicc, igen. Körözött bűnöző vagyok, lássátok kivel van dolgotok? De jó, ezt se tudtam, hogy én az vagyok, szóval... Lassan már tényleg nem leszek ilyen... Hogy mondják?
ilyen ismert ember, vagyis nem azért leszek ismert ember, mert jók a videóim, meg jók a mit tudom én mi, hanem azért leszek ismert ember, mert fekete listás ember leszek. Vagy ilyen körülött bűnöző lassan. Na jó. Bár nem, igen, szóval pár napja nem voltam ennyire jó hangulatom, meg se ilyen felszabadult, meg ilyen most elviccelem az egészet. Akkor nagyon ilyen magam alatt voltam, meg stb. Azt a videót nem is akarom föltenni, mert akkor meg is csináltam ugyanezt a videót. De azt nem szeretném, de ezt neki tudja itt igazolni a hátam mögött a dolgot. Hogy ki voltam az ügyvéget. Rendesen sírt. Szegénykém, úgy majdnem sírtam én is. De erős voltam mellette. De mindegy, igen, neki tartotta a lelket bennem. Úgy mondván. Szóval igen, kétszer pofára estem. Maradjunk annyiba. Mert én annyira naív voltam, és elhittem, hogy ő tényleg az a vagy igazi, vagy nem igazi Lauri. És örültem neki, hogy milyen mázista vagyok, és na, szerelmet vallott nekem, egyebek. Na igen. Na igen, utána megfegyegettek, hogy elértem az Interpol. Utána mondtam, hogy én csak egy 20-as tudok fizetni a csomagért. De azt mondták, hogy azt nem tudják így elhozni. Utána már írtak egy olyan levelet, hogy most ki tudom fizetni azt a 20-ast érte a csomagért, és a többit majd kifizettem nekik a bőröndi pénzből. Mondom nem. Mert valami busszal hozták volna, vagy valami ilyesmi, ahogy mondta ez a Lauri gyerek. És a buszba kellett volna kifizetnem ezt a izét, de ki tudja, hogy milyen busz, lehet, hogy elvisznek valahova, külföldre, megerőszakolnak, rabszolgálatnak fognak be, vagy mit tudom én. Szóval nem mentem bele ilyenbe. Szóval igen. Így igazából így ebből lett a dolog, hogy mondtam, hogy nem tudom kifizetni, csinálnak vele a csomaggal, amit akarnak, nekem ne hozzák ide, stb. És ugye megint ugyanez a fenyegetés jött, hogy akkor odaadják az Interpolnak, és jönnek értem, de ez csak ilyen levél volt, mondtam kamulevél, azóta is itt vagyok. Lauri meg ott akarja a pénzét, szépen elmegy az Interpolhoz, azt kiváltja, vagy ahonnét akarja. Én nem foglalkozok vele, azt szétsedjék. Ő a fasz, minek ad nekem pénzt. Szóval igen, szóval ezen vitáztunk a nem tudom, hogy hány, 5-6 profilon keresztül, hogy fizessem nekik ki a pénzt, mert meg a menedzsere is ebben vitatkoztunk, vagy menedzserével is, meg a céggel is, hogy fizessem neki ki a pénzt, vagy valamennyi pénzt, de mindig más összeget mondtak, hogy más fizessek. Akkor még akart megint Google kártyát, Steam kártyát, meg utána már akart tőlem azt is, hogy fizessem ki a repülőjegyét, akkor, hogy ez a biztonsági díj, hogyha eljön, hogy ne legyen semmi baja, szóval bla bla bla. Szóval igen, és itt már nagyon ilyen danyussá vált a dolgok, hogy ezt tudja, hogy kamu lehet, mert most nem mondjátok már nekem, hogy egy világsztár úgymondván Lauri Löner, és nem tudja kifizetni a saját magának a repülőjegyet, a szállítási költséget, meg a tököm tudja mit, mikor ilyen nagy rockstar, vagy minek mondjam. Szóval igen, meg szerintem ahogy mondtam, ott valaki ajándékot akar küldeni, vagy pénzt, valakinek akkor banki utalással küldés, nem így. De esetleg nem tudtam, hogy mi ez az ajándék, csak mondta, hogy küldeni akar nekem valami ajándékot, mondom, jó van.
legfeljebb valami úgyis tál lehet, vagy stb. És utána küldte a videót róla, hogy ez egy bőröndítás táskányi pénz. Na igen, itten kiakadtam a taxióra, de folyamatosan igazából utána megint ugyanezt játszottunk a se vele, se nélkület, kb. A Jezebel zenéjét. Utána játszottuk a másik zenéjét, ami a neve... Most nem tudom a zene nevét. Arra. Aztán a Justifir, vagy mi a neve. Szóval ez az ugye, ez a szenvedés, vágyakozás, mérzelmi, szóval ilyen, ahogy mondtam, ilyen hullámvölgyeket. Egyszer szerettük egymást, aztán nem szerettük egymást, aztán megint így a pénzről szólt a dolog, aztán stb. Szóval egyre furcsább volt a dolog, mindig ilyen képeket küldött nekem, hogy a haja rövidebb, akkor hosszabb, akkor ilyen lementett képeket, ami ilyen pocsék volt, ilyen nem jó videókat, ilyen szerkesztett, igen, meg ilyen, hogy mondjam, nem jó minőségű. Szóval mindig ilyen más ilyen izéket küldött. Szóval nagyon jó hacker volt ez a hacker, aki izét. Szóval mindig volt valami, mindig tudott valamit mondani az én válaszaimra, meg ilyesmi, meg ki tudott jó előre térni. Szóval így jártam ebből a dologgal. Ja, és a sapkát, még visszatérve azt a sapkát, amit én vettem a igazi Laurinak, azt tényleg szeretetből vettem, és mivel nem tudjátok, hogy nem egy gazdag vagyok, stb. De azt a kis pénzemből tényleg szeretetből vettem, meg ilyesmi neki. Szóval, ha lássa ezt a videót, tényleg az igazi, akkor ezt tudja, hogy én tényleg komolyan akartam vele a dolgot, meg én tényleg őszinte voltam vele, meg tisztességes, normális voltam vele, meg én tényleg valódi érzelmeket tápláltam iránta. Szóval tényleg minden szeretetem benne volt abba a sapkába, és remélem használja, meg szereti. Szóval igen. Aztán ennyit tudok mondani, hogy így jártam ebben a sztorival, és igazából megmondtam a tutit neki, hogy engem hagyjon békén, ja meg utána már pénzt is akarta, hogy küldjek neki sima pénzt. Igen, vettem neki Steam kártyát, meg Google Pay kártyát, de 5000 forintosak voltak, mert ugye megígérte nekem, hogy felhív, beszélgetünk élőbe, stb. De ahányszor felhívtam, meg beszélgettem vele, mindig más volt a hangja, akkor mindig egy olyan felvételt mutatott az illető, ami ilyen betört képernyő, vagy ilyen képernyő felvétel, és ilyen beszél a felvételbe, vagy hogy mondjam, ilyen interjú, vagy akármi. Ilyen nagyon élethű, olyan, mint a tényleg beszélne hozzám dolgot, produkált. Szóval igen, itt már gyanús volt, meg ez, hogy mindig másik profilja volt, meg meg a menedzsere is valami Arun Attilának hívták, vagy Matilla, vagy mit tudom én, elsőnek, utána hirtelen másik menedzsere lett, valami James, nem tudom mi volt a neve. Minden James valami volt a menedzser neve, és a Starnak szerintem nincsen két menedzsere, szóval ez is furcsa volt. De majd ide kiteszem a videókat, képeket. Szóval, igen. Szóval aztán már ilyen
kibukott az egész ügy, de igen, itt már főleg igaz is az ügy, vagy a dolog, hogy ez egy csaló Lauri volt, hogy 4-e van, és nincs sehol, szóval... De ott itt is lenne, jó, hogy nem jött el, nem jól járna szerintem. Visszarepíteném Amerikába ezek után. Szóval, igen. Szóval nagyon vigyázzatok, hogy kivel álltok szóba az interneten. Győződjetek meg róla, hogy ki is, micsoda az. És mondom, hogy a sztori ez most nem tudom, hogy igazi volt ez a... Igazi Laurival beszélgettem, vagy ez csak egy kamu Lauri volt ezeken a profilon, meg minden profilon. Szóval, de elég gyanús a dolog, hogy ez egy kamu Lauri lehetett, vagyis az egész profil, a stb. Szóval amennyire megszerettem a drága Laurit, annyira utálom is, ezek után, hogy ilyen szemét volt velem, és így próbált használni, mert ugye a napokban is próbálkozott az Instagramon, mert volt neki Instagram profilja is, hogy ne haragudj, drágám, így szeretlek, úgy szeretlek, de tudjátok, próbált így kibékülni velem, vagy mondjuk úgy, hogy izé. De mondtam, hogy nem kérek belőle, de ezek után ezt nem fogom szó nélkül hagyni. Nem, bárki is az, velem ne szórakozzon, ne játszon ilyen játékot. Rossz emberrel kezdett, nagyon rosszal, maradjunk annyiba. Micsoda? Az nem kifejezés. Szóval gyere nyugodtan, Lauri, de utána nem biztos, hogy na. Élve maradsz, igen, itt van a temető közel. Csak maradjunk annyiba. Szóval igen. Szóval igazából most nem tudok már mit mondani, elmondtam a sztorit, hogy igazából úgy kicseszett velem ez a kamu, vagy nem kamu, vagy mit tudom én, profilos akárki, hogy ja, elég hihető volt, szóval színjátékból 5-ös. Hát, most gondolkodok, hogy még tudnánk-e valamit mondani a sztorihoz, de igazából szerintem tényleg mindent elmondtam a sztorival kapcsolatosan, szóval remélem, ti is tanultuk ebből a videóból, és tanulságos videó lesz. Vagyis tanuljatok az én hibámból, mondjuk azt. És ti se futtok bele ilyen dologba. Szóval... De én még mindig abba bízok, hogy az igazi Lauri Löner tényleg normális, és nem ilyen, akit mondjuk úgy most megismertem, vagy akiket megismertem. Szóval ez tényleg az ilyen sztori volt, hogy minden fasz az elején jó volt, egyebek, utána ilyen hatalmas fordulatot vagy csavart vett a dolog, és utána ez lett belőle. Szóval... Ja. Hát... ennyit tudok mondani. Aztán még, hogyha valami eszembe jut, vagy ilyesmi a témával kapcsolatban, vagy a sztorival kapcsolatban, majd legfeljebb felírom ide, vagy valahova. De szerintem nagy vonalakban elmondtam ennek a történetét, és ez 40 000 forint volt. Csak szólok, ez a fordítógép, és ő miatta vettem. És akkor tudjuk beszélgetni angolul. Ja, meg az volt a furcsa, hogy hirtelen tudod magyarul. Még. Szóval én miattam tanul magyarul, meg tud magyarul, mikor elvileg tudjuk, hogy Helsinki, szóval az ő, nem tudom milyen nyelvén beszélnek ottan, meg elvileg kb. Angolul tud, ami ugye kötelező neki a sztár élethez. De hogy hirtelen megtanult magyarul,
perfekt, vagy hogy mondjam. Szóval egy varázsló. Szóval, igen, szóval, hát nem tudok mit mondani. Hát igen, majd teszem ide ki a képeket, meg a videót, meg a sztorit róla, vagy ilyen fényképet, hogy ti is bele tudjatok olvasni a részletekbe. Szóval igazából így jártam. És várom a kommenteket és egyebek, mert most tudom, hogy jönnek a kommentek, hogy én egy hazug, gonosz, akkor mit tudom én milyen dög vagyok, és kitalálom a sztorit csak azért, mert híres akarok lenni, meg egyebek, meg ilyesmi, szóval várom az ilyen rossz indulatú kommenteket. Nem azért csinálom, csak szeretnék elég tételt venni, amiért ilyen csúnyán kihasználtak és átvertek. És nem azért csinálom, mert én most... Mit? Sajnáltat magad. Igen, sajnáltatni akarom magamat, meg most én hirtelen híres valaki akarok lenni. Szóval igen, várom a Lauri beszélgetést is személyesen, vagy az igazi Lauri a Lönert, vagy Loskát, nevezzük Loskának beszélgetést. Szóval, igen. Szóval ennyit mondanák a kis nagy világ rockstarról, vagy hogy mondjam, hogy ennyi. Hogy csak külsőleg rendben van, de belsőleg egy hülye fasz kb. Beképzelt paraszt. De mondom, reménykedek benne, hogy ez csak egy ilyen kamu Lauri hasonlás lehetett, és reménykedek benne, hogy az igazi Lauri Löner nem ilyen lehet. Mert akkor... Olyan lesz. Hát nem is az, de akkor nagyon rossz pályára tévedt, vagy nagyon rossz pályán van szegény. Ha így viselkedik a lányokkal, vagy az ilyen barátaival, vagy hogy mondjam. Szóval, igen. Szóval ennyi a sztori. Szóval, ha jövök a következő videóimmal, vagy videóban, amit még nem tudok, hogy mi lesz, de szerintem lesz majd egy ilyen ilyen ruhás videó, most nem tudom a marka nevét, ugyanígy rendeltem ruhákat, de lesz egy ilyen videó is, akkor lesz az évi ilyen AliExpress-es videó is, hogy mit vettem az AliExpress-en. Szóval vannak videók a fejemben, hogy már mit akarok megcsinálni. Hát koncertes videó már mostanában nem lesz, már nem megyek koncertre. Szóval ennyit akartam. És remélem jól vagytok és minden. Szóval köszönöm, hogy meghallgassátok a sztorimat és megnézitek. Puszi nektek, vigyázzatok magatokra. Aztán majd jövök. Sziasztok, Nara voltam.